Ja. Amikor közösen elviszünk őket sétálni, ez jó lesz, elengedjük őket. Itt a patere, hol a szarjon? Mit? Erről a másik kabátom zséből volt. Mi? Van ilyen világítós izé a nyakőre, föl tudod a város. Azt mondja, ez itt hogy mivel, hogy a cicák és együtt volt majd, azt mondja, mind a hármat, azt a Daisy nem... Daisy az nem szereti a cicákat. Figyelj! Mennyit fut? Nincs. Na évezi, ott tudja. Jaj, de helyesek vagytok. Azt a csifik. Mint a csiki döglött. Hoppá.